Mindenképpen szeretném, hogyha benne lenne azért a riportban, hogy nem ilyen rendezői allűr ez a napszemüveg, csak fáj a fejem az erős fénytől. Ez a film ugyan rengeteg humor van benne, és most már tényleg mondhatom, hála Isten, hogy nem csak én meg a vágóm érzékeljük, hanem más is. De ez egy iróniamentes film, és ez nagy különbség. Tehát tulajdonképpen ugyanolyan kitett vagy kiszolgáltatott, mint a főszereplő, a Mária, és ez az egész készítési folyamatban is egy egész másfajta hozzáállást követelt meg minden munkatárstól, mert ezt azért nem, a sutaságnak egyfajta ironikus, reflektív megfogalmazását, ezt sokszor láttuk, és ez érzetben, közérzetben, az átélt élményben nagyon-nagyon más célzott meg. Elején, amikor az ember neki kezd, akkor azt például valahogy megpróbálja kikötni, hogy mi az, amire nem szeretné, hogy hasonlítson. Ott van például a Kaurismäki, csodálatos rendező, csodálatos filmekkel, csodálatosan béna emberekkel, és az például a kommunikációban a munkatársakkal, tehát például az operatőrömmel, a Herbai Mátéval, az egyik első beszélgetésben is leszögeztem, csak azért, hogy gyorsabban megértse, hogy mit szeretnék, az volt, hogy ez nem egy Kaurismäki film. És ez nem arról szól, hogy mi jobb, mi nem, hanem hogy valahogy megpróbáljunk minél hatékonyabban célra tartani. Maguk privát kis vicce érdekel. Úgy gondolták biztos, hogy jó vicc. De nekem meg kell csinálnom az anyagok értékelését. És ehhez hozzátartozik az álmok elemzése, világos? Igen. Akkor most mondja el, hogy mit álmodott valójában ma éjjel. Ne azt, amit együtt kisütöttek. Én csak megpróbálom a munkámat végezni. Én nem vagyok kíváncsi senki lelki életére. Szeretnék hazamenni lezuhanyozni, ennyi. Nézze, kedves doktornő, nem lehet, hogy egy kicsit túlhajtotta magát az utóbbi időben? Előfordul az ilyen. Na jó. Azt álmodtam, hogy szarvas vagyok. Nem tudom, mit tud ebből kiokoskodni, szerintem semmit nem lehet. Tehát szarvas volt. És? Tulajdonképpen ennyi. Olyasmik történtek, amik egy szarvassal normálisan szoktak, gondolom. Ezek tulajdonképpen nagyon egyszerű kis álombetétek, és hát amennyiben megjelenik a misztikum, ugye a mindennapi életben így olyan 12 óránként megjelenik az életünkben a misztikum, mert egy adott idősávban egy a lakosság nagy része az hirtelen elveszti az eszméletét, és órákig eszméletlen állapotban hever különböző helyeken, és közben belső képekkel szórakoztatja magát. Tehát ez megint csak példa arra, hogy valahogy attól, hogy azt mondjuk, hogy akkor most lefekszünk aludni, tulajdonképpen az egésznek a furcsaságát, meg azt, hogy átlépünk egy másfajta működésbe, és az mennyire radikálisan másfajta működés, és mennyire fontos része az életünknek, és hát, hogyha nem csinálnánk, belehalnánk, nem csak az alvást, az álmodást. Ezt megint olyan szépen úgy elintézzük, hogy tulajdonképpen azok a komoly dolgok, amik éberen történnek. Pedig hát ez is történik nap mint nap, és életfontosságú funkció. Ez megint csak nem misztikus, hanem realizmus. És nem mágikus realizmus. Az álomjelenetek általában álomszerűek, ugye ott a tér, idő, azok az elemek, amikkel az ember találkozik, azok hirtelen hihetetlenül elszabadulnak a mi
napi valóságunktól. Itt nagyon fontos volt, hogy egy reális erdő, reális hangi világ, egy reális környezet legyen, amiben húsvér állatok olyan dolgokat csinálnak, amit úgy maguktól is normálisan csinálnának. Tehát ez nem egy álombéli szarvas, ami megjelenik, nem a csodaszarvas, nincs földön túli fényben, nincs úgy elemelve, ahogy például az ébrenlét állapota egy icipicit, az se sokat, de egy kicsit el van emelve. Az álombetétek tulajdonképpen naturalista módon vannak felvéve, és erre külön nagyon figyeltünk, és kifejezett célja volt. Mellékszereplőkön szinte többet dolgoztam, mint a két főszereplőn, az valahogy nagyon könnyen írta meg magát, mert valami fajta kivonatát szerettem volna, tényleg nagyon sokrétegű karakternek, élethelyzetnek, életstratégiának bemutatni egy-egy mellékszereplőnél, és egy picit arra is a figyelmet ráterelni, hogy ugye egy vágóhídon zajlik a történetnek az zöme, ott dolgozik a két főhős, délben mindig találkoznak a menzán, ott ül az a sok ember, és tulajdonképpen a sok ember közül mi kiválasztjuk ezt a kettőt, illetve egy ilyen fura véletlen kiválasztja ezt a két embert, de tulajdonképpen bármelyik másik asztalnál is megállhatnánk, és ott is elképesztő dolgokat találhatnánk, egy nagy lelket, hihetetlen sok vágyat, reménykedést, álmot, szenvedést, szorongást, csak mindenki úgy gondolja, hogy ő az egyetlen a világon, aki ilyen mélyen érez, és hát ez mindannyiunkra jellemző. És valahogy a mellékszereplőkben, azon túl, hogy ők azért segítenek abban is, hogy a két főszereplőt mélyebben megismerjük, velük ütköznek, vagy velük kerülnek kapcsolatba, de vagy szerettem volna egy kicsit a saját előítéleteinkkel is olyan módon nézünk szembe, hogy tulajdonképpen belemegyünk, és aztán mindegyik szereplőnek van egy olyan pici pillanata, ahol mögé tudunk látni ennek az elsőre nagyon egységes, nagyon kompakt képnek, és találunk abban az emberben valami nagyon szerethetőt, nagyon védtelent, és nagyon segítésre méltót. A Máriában egyfajta rendíthetetlenség, és ez a tempóban is, és nem csak a színészi játék tempójában, hanem a vágás, a beállítások kínált a tempóban is ott kellett, hogy legyen, hogy tulajdonképpen legyen egy annak az útnak, amit ő bejár, ami egy hatalmas út, és egy hatalmas kockázat, és egy nagyon nagy váltás, annak ne valamilyen drámai kitörése legyen, hanem ezen az úton ő rendíthetetlen álhatatossággal menjen végig, és amikor egy falhoz ütközik, akkor mi is éljük át azt, hogy ő mindent megtett, hogy innen már tényleg nincs tovább, és hogy ha nem léphet tovább a szerelem felé, annak a megérése felé, akkor valóban nincs már út vissza az ő normális életébe. Szóval ez rengeteg olyan technikai megoldást, sound design, vágás, felvételi megoldást igényelt, ami ezt a fajta állapotot, ezt szájbarágás nélkül valahogy tudja közvetíteni a nézőnek, ezt a fajta rendíthetetlenséget. Tehát én valamit nagyon szerettem volna hitelesen átadni, és
mindenféle ilyen összefogó szándék nélkül egyszerűen minden egyes elemnél, minden egyes lépésnél arra törekedtem a munkatársaimmal együtt, hogy ezt minél plastikusabban, célra törőbben, egyszerűbben és ugyanakkor szerényebben fogalmazzuk meg. Azért is volt erre szükség, mert hogyha itt az alkotók nagy egója itt rátelepszik a filmre, az elpusztította volna magát a filmet. Tehát mi erre fókuszáltunk, és nagyon kellett erre figyelnünk. És minden, ami egy ilyen fajta értelmezés, hogy mi honnan jön, ezt valószínűleg szintén fékezte volna ezt a fajta koncentrációt.